A repülőtéren Budapesten, Magyarország fővárosában, és azért vagyunk itt, mert meglepjük a mi egyetlen briguszkánkat, mert születésnapja van ma. Igen. Úgyhogy itt jön Piszker, reméljük semmit nem sejt, semmit idióta nem szólt el magát. Úgyhogy olyan 7 fele, nem? Aha, 7 fele már reméljük, hogy nem lesz mondjuk tacsak részeg és felismer minket is, és nagyon fog nekünk örülni. Igen, a Robbal beszéltünk, hogy ne legyél tacsak részeg, Brigi. De én amúgy... Ja, a Babett éhes. Nézd meg olyan, mekkora sor van. Babett éhes, és a Burger Kingben sor van. Ja nem, mi ez KFC? Na, hol van itt egy sajburesz? Szóval Brigi nyertünk neked egy mézes kalácsot, mert elkapott egy ilyen kamerás csávóka, és... Nagyon szépek voltunk. Csak egy mézes kalácsot sorsoltak ki nekünk. Ez lesz az aid. Csak ezt. Mi leszünk az ajándék, Krisztina hülyeség. Szóval Rob, azért nem engedett téged haza, Brigi, és amúgy szétröhögtük az agyunkat a Krisztivel, amikor felhívtál telefonon, hogy képzeljem el, nem enged, és azért nem engedtem, mert mi már rég szervezkedtünk, és közöttük valahogy ne engedjenek. Na, éppen szállunk fel a repülőre, itt van Babett. Hideg van. Én meg nem fázom, mert végre legalább nem megsülök, úgyhogy örülök. De nagyon nagy köd van, ez aggodalomra. Miért köd? Nem két izélt. Krisztika, hagyd már ezt a... Jó! Hello! Elindultunk hozzá, Briguszka. 20 perces késéssel. Sorry, de nagyon éhesek vagyunk, és kicsit belefejlődünk a szűzpecsenyétbe. Kicsit csinálunk itt. Győzelem. Picsa. Köszi, Brigi, még egyszer. Szia, Brigi. Ja, és jövő. És most már van és mit kértünk magunkkal? Nekem meg van szemem. Igen. Hello. Dokumentáljam? Hello, Brigi. Sosem érünk oda most a születésnapodra, mert még itt állunk, mert nincsen ember, aki kivisel nekünk az ajtót. Na, 30 perc késéssel megyünk, úgyhogy bocs, előre is. Én megállom. Reméljük, hogy nem basztál még be, jaja. Ezen izgulunk, hogy nagyon bebaszod, és nem fogsz, illetve megismersz minket, csak hogy nem örülsz majd annyira, mint amennyire tudnád, meg nem gondolsz bele annyira, hogy most éppen mit tettünk, érted? Mert nagyon sokat tettünk érted? Napot, Bri! Boldog szül! Sírek adtam meg! Van ajándékunk is apukádéktól, de azt nem De már megettük. Na, mi vagyunk a present. nem is a Louis Vuitton cipő, vagy akárhogy is mondják. Ki a fasz? Would you mind going on the payment, please? Thank you. Yes. Happy birthday. Thank you. Oh. Hogy ne arra nézzél, mert most fognak jönni. Nem mentünk már keresztülben. És így nézett, amikor cigisztünk. You've got to be on the payment, not on the road, please. Thank you. Brigi! Ez videó van. De amúgy... Tell me how you're feeling! I'm so happy because you are here. Yay! Woo! All our crew is behind I'm us. so happy. Yeah! Happy birthday, bitch! Yes, bitch! Suhany, nöcső! De szedfölé! Suhany! Nem! Várj! Suhany? Nöcső! Lydia is coming in a sec. Yeah, or I
Yeah, I just spoke her to an phone, and then she said, "Oh, mindjárt azt mondja, hogy hol lesz." Brigi, let's see your booty shake. Shake, shake, shake that booty, shake, shake. Babette, can shake your booty? Tök komolyan gondolom. Ja, shake, igen. Yeah. Babette wanna shake her booty. Shake it. Of course, I mean. Bridget. Yeah, okay. Christina. Oh, which one is Christina? C. Christina. Okay, shit. Várj, Yeah, mutasd. Christina, yeah. Christina, me, Christina. Hi, Christina. Hold on. Funny and Hungarian. Oh, Yeah. what bother her is this about? They'll distract them and then I'll run forward. No, I don't understand what happened. Something else. So. It's just Christina and boobs, that's it. Yeah, okay. You are a gentleman. I am a gentleman. That's I protect his Oh, honesty. English fight. Let's see. Okay. English fight. Please be rules. Who is gonna be? Szóval tök poén dolog történt, éppen itt hagytak az Uberben egyedül, mert a Brigék elmentek zabálni. Szóval a Brigék elmentek kaját venni a Babettal, és közölte velem az Uber vezetője, hogy akkor ő is elmegy kaját venni, úgyhogy egyedül vagyok egyelőre itt. Na, itt a reggelünk. Van itt minden gyönyörűség. Jó reggelt, Brigi, mindjárt 22 évesnek lenni. Majd felülről a szavaz. Neked magadnak nem vettél sört? Gondoltam, ezt elfelezzük. Hát Reggel biztos, hogy nem. 10 óra van. Mert csak késztem se. Itt van egy pohár, vagy az? I don't know about you, but she's feeling 22. Ja, Isten, azt éjjel még meg kell hallgatni. Hát, szóval a Babette már fél órája nem tudta a szavát, vagy a PIN kódját, és most... alatt itt gondolkozik rajta ilyenkor, és Sok csak volt. De megvan, kitalálta. Jaj. És Kriszti megint beveszi a végét a dolgot. A Babette Russell Brand-el szeretne találkozni. De miért imádod annyira? Mert nem tudom, annyira... Nem tudom. Elmondani nem lehet. Ja, egy kicsit ilyen nőies mozgás. Nem tudom, nekem úgy tetszik az egész. Olyan különleges. Oh. Ez a Babette kedvenc kocsija. Ez a csúnya BMW? Ja, nem. Ja. Bodolatúj eszköreid. Ja, meg nekem meg inkább ez a Kai van. Hello. Az meg, de szép ez, de Babette, állj oda és levideózlak mellette. Akkor még be is tudsz ülni. Ez is milyen édes nézzek, menj. Mekkora méretkülönbség. Szóval most éppen sétálom, mert le lettünk szállítani a buszról, mert dugó volt. És a Brigi azt mondta, hogy a legjobb szülinapja volt tegnap. Ugye, Brigi? Igen. Brigi, válaszolj. Hú, de jó ez a bolt. Ja. De egyébként, anyád, ez ilyen svéd cuccokat árul. Bejöttünk iszogatni. És én teát akartam inni, és nem volt tea, úgyhogy én nem ittam, vagy nem ittam semmit. Na, Babette teszi a chilis pizzáját, Kriszti eszi a chilis pizzáját, Brigi eszi a chili pizza. És akkor úgy vágyott nekem chili, nem? Ott a chili, hát ott van bazd. nekem a Nagyon-nagyon jól néz ki. És úgy, hogy lelóg a tányér, akkor az egész pizza. És elég sokat vártunk rá. hát, hogy ilyen That's 13.
Mindenki pucba vágta magát, kivétel a Babett, töltöz már fel. Nem tudja a kabát. Dük! Ó, és egyszerűen csak nem jött meg az ajándék, de a rékeiktől még rendeltek nekem egy zércsutorróst. Lubutorust? Ja, hétfőn jön meg. Kínából érkezik valószínű. Mennyi volt? Vagy az milyen? A rúzs. Drágák. Itt, amit látnak rúst, az mind piros. De lesz egy 45. A kupában, mert nem volt mat, szép rúzs, és ilyen szájfényes lett. Azt a kurva majd nem lehet. Mutatom. Most? Primrose Hill. Nem fog látszani. Nem tudom meghívni a Hello! Akkor megyünk Primrose Hill. Na, Hát erről beszélek én. a Primrose Hill fele megyünk? Szóval Primrose Hill fele megyünk. Nagyon kis cuki utcácska volt. Eljöttünk egy olyan bolt mellett, ahol Victoria Beckham a kislányának a ruháit adta charity-be. Vannak két jó madár. Megállsz, haver? Babett, itt az usánkád. Aha. Lemegyem róla. Nézd meg, édes, hogy mászik, hogy nyúl. Te Brigi, hallod? Még ki is öntöd, mert rám jössz. Édes. Fele megyünk, gondolom. Szia! Jaj, rám ne ugorj! Nem, nem akartam, hogy összesorozzon. Itt vagyunk a Primrose Hillen, tök szép lenne a kilátás, hogyha nem lenne kurva nagy köd. Szóval most megyünk a Winter Wonderlandbe, csak ide értünk. Hány óra van? Amúgy tényleg hány óra van? 3:30. Már kezd sötétedni, amúgy. Tök kis idő van. És pisiltünk 2 fontért. Brigi meghívott egy pisilésre amúgy. Köszi, Brigi. És most így megyünk, és már látjuk a fényeket, és elég sokan vannak ott. Meg látjuk a bácsi, hogy mutatja, hogy... Jaj, de nem fókuszálj már te. Ott nézd meg, de jó. Hostess. Egy hostess. Megérkeztünk. Ez is szép, ez tanulod. Always look on the bright side of life. Ami egy Audi. Mondd neki, hogy valami szóljon hozzá. Ja. Say Old-fashioned. something. Oh, hello, hiya. Come on, you know better. Okay, good evening, ladies and gentlemen. This is your captain speaking. Welcome aboard flight Uber number 273. Oh, the best one I heard. Oh, excellent. Best one in town. Thank you. What sort of selfie is that, man? Köszi, hogy itt lehetünk. Igen, hogy ennyire jó kis befogadó. Bár nem volt választásunk. Ladies and gentlemen, Nem volt at this választásunk. time, please direct your attention to the cabin crew. Remove your earphones and mute your electronic device to be able to dedicate full attention. Hölgyeim és uraim, kérem most figyeljenek a légutas kísérőkre. Fülhallgatós készülékeiket ezen idő alatt ne használják.